Tehát tulajdonképpen aki nem tud veszíteni, az vagy nem menjen a tőzsdére, vagy pedig akár az is elkövetkezhet egy pár év múlva, ha elég türelmes és van elég tőkéje, hogy megtanul veszíteni, tehát fejlődik, egyedfejlődésen megy át. Igen, tehát aki sikeres tőzsdézővé szeretné válni, annak bizony meg kell tanulnia veszíteni. Ez hasonlít ahhoz a képhez, amikor valaki gyermekkorában elmondják neki, hogy ne tegye oda az ujját a kályhára, addig el tudja képzelni, hogy nem szabad odaadni, de akkor fogja megtudni ennek az ízét és az értékét, úgymond, amikor először megégette magát. Tehát akkor lehet megtudni, hogy stop lossnak milyen körülményei, milyen nélkülözhetetlen velejárója van, hogyha az ember egyszer megégeti magát. Ekkor fog tudatosodni benne, hogy miért kell ezt használni pontosan a gyakorlatában is. Ezt különböző J-pontoknak szoktuk hívni. A J-pont az gyakorlatilag azt jelenti, hogy J működik, tehát ha valaki jól használja. Hogyha valaki nem használ stop loss-t, akkor azt mondja, hogy J, ugye abból a szempontból nem működik, hiszen nem használtam stop loss. Ha valaki használja a stop loss-t, akkor azt mondja, hogy jaj, de jó, megóvtam magamot ugye a nagyobb veszteségektől. Tehát az éremnek két oldala van. Az, hogy a nyereségeket hagyjuk nőni, ez egy relatív dolog, mert ugye a tőzsdézés lehet olyan is, hogy 3 lépcsőt föl, 2 vissza, 3 föl, 2 vissza. Tehát nincs olyan, hogy az árfolyamok végtelenig csak emelkednek, vagy végtelen mértékig csak csökkennek, hanem mindig vannak ellentétes irányú mozgások. Számtalan példa, hogy valaki beköti az üzletét, keletkezik rajta mondjuk 10% nyereség, utána visszaengedi akár 2% nyereségbe, vagy akár nullába. De viszont ha valakit kismértékben elzárja a nyereségek válfaját, akkor soha nem fog nagyobb nyereségeket elérni, hogyha mindig kicsiben. Tehát, hogyha valaki részvényenként mondjuk egy 1000 forintos részvényben mondjuk mindig 10 forintnál, 1%-nál lezárja a részvényt, akkor ebből valahogy finanszírozni kell a kis topolódások árát is. Hogy nincs elég nyereség, nincs elég mértékű nyereség, és a kicsiben zárja ki. Általában a tipikus tünet az, hogy nullában van a számla, vagy lassan csorog lefelé a számla. Tehát ezt érdemes átlátni egy picit, hogy hogyan zajlik. A javaslatom annak, aki a kismértékű nyereséget úgymond nem bírja ki, és szeretne örülni a nyereségeknek, hogy el tudja ezt költeni, annak azt szoktam javasolni, hogy nyisson be több pozíciót egyszerre. Az elv az gyakorlatilag valamit az ember nem csinál, nem hibázhat benne. Tehát hagyja ott a pozíciókat egy megfelelően szűk stoppal, célárakat ne tegyen, és hagyja nyilván a trend irányába egy megfelelő jelre bekötve, hagyja nőni. Ne nézzen rá, csak naponta egyszer, vagy hetente egyszer. Tehát hagyja ott magát az árfolyamot, természetesen ezt kis tőkével javaslom, egy egyszer, vagy demo, vagy egy minimális tőkével, hogy az ember megtanulja azt, hogyha Audi USD-ben, OSZI-ban például valaki mindig 10 pontoknál kizárja a nyereséget, és egyszer csak ott hagyja, és másnap odamegy, és azt látja, hogy 70 pont nyerőben van, akkor egy hihetetlen sok egy pozitív sok fogja érni, hogy miért görcsölök én annyit 10 pontokon, vagy 10 dollárokon például, hogyha ebből lehetne 70 pont is. Tehát itt jön a megoldás abban, hogy a jelekre kell kötni. Tehát amikor vételi jel van, akkor veszünk, amikor eladási jel van, eladunk, a kettő között meg pozíciót kezelünk. De ez nagyon egyszerűen hangzik, és ez olyan szép, meg is hallgattam ezt, mint egy ilyen mesét, beleültem ebbe a fantasztikus hangulatba, de hát akkor mit kell tanulni ezen? Akkor figyelni kell a csordát, hova köt, kell keresni egy megfelelően alacsony belépési pontot, meg kell keresni egy olyan viszonylag jó fundamentumokkal rendelkező papírt, mondjuk a Budapesti Értéktőzsdén, amiről lehet tudni, hogy milyen célárfolyama van, tehát azt azért közzéteszik, lehet tudni róla, hogy nagyon jó helyzetben van a piacon. Nem? Csak hogy ilyen cégnek megfelelő ponton venni kell, és akkor hanyat kell dőlni, ahogy ezt valamikor André Kosztolányi mondta, be kell venni az álomport, és akkor várni kell, hogy gyűjjön a pénz. De hát ez nagyon egyszerűnek tűnik, akkor mit kell ezen tanulni? Az önismereti részében azt érdemes megtanulni, illetve inkább begyakorolni, hogy ki kell bírni azt, hogy az árfolyamok változnak. Tehát amikor valaki azt látja, hogy bent van a tőke éppen egy részvénybe, és az folyamatosan percről percre változik, az nem kis kihívás pszichológiailag a tőzsdében újaknak, vagy akik nem régóta tőzsdéznek. Tehát akkor tulajdonképpen ez inkább egy pszichológiai játék, mint egy szakértelmet igénylő játék, mert azért csak játékhoz tudom hasonlítani, sőt, akár szerencsejátékhoz is, mint nagyon sokan. Mind a kettő önismeret is egyben, illetve nagyon komoly és nagyon fegyelmezett szaktudást igénylő tőzsdézés az, ami jól működik. Paradoxonnak hangzik az, hogy ha valaki
maximálisan begyakorolja a leghaladóbb, a legfrissebb tőzsdekutatásos technikákat, és az önismerete, a tőzsde pszichológiája nincs a helyén, akkor eléggé küszködni fog a tőzsdei nyereségekkel. Vagy nem a maximális, nem az optimális hatásfokon keletkeznek éppen az eredmények, vagy ugye a nyereségek a számlán. Ez gyakorlatilag annak tudható be, hogy valaki tudja, hogy mit kell tenni, de képtelen megtenni. Tehát képtelen megnyomni azt a gombot, tudja, hogy most el kell adni a részvényt, de nem adja el. Tudja, hogy most kell megvenni a részvényt, de még reménykedek. Például egy konkrét példán vizualizáljuk ezt. Egy részvény, maradjunk el az 1000 forintos példánál. Tudom, hogy most kell megvenni. Miért kell megvenni? Azért, mert a szaktudásból eredetileg azt mondom, hogy kialakult egy olyan különleges jelzés, egy stratégiai jel, amiben, hogy ez 100 múltbeli példát tekintünk, akkor 80 van nyereségben, zártuk, egyszerű példát mondok, 20%-ban, 80-ból 20 esetben pedig ugye veszteséggel hagytuk el a piacot. Nyilvánvalóan a kettő között eredmény az szignifikánsan pozitív. Na most, ha tudom azt, hogy ez a jövőben is vélhetőleg működni fog, mert ismerjük a részvény karakterisztikáját, rendjellegét, a jeleket, a jelentőségű faktorokat és egyebeket, de tudjuk, hogy meg kell venni. De képtelenek vagyunk megtenni. Mert ha azt mondom, hogy majd 900, megfogadom azt, hogy ha 995-re lemegy az árfolyam, majd ott megveszem, akkor megfogadtam. És akkor tehát megfogadja a kereskedő. Lement 995-ig. Akkor megvan, hogy újabb fogadalom következik, hogyha 990-ig megy le az árfolyam. Minél lejjebb. Ezek nem tőzsdefogalmak. Tehát ezek nem a profi tőzsdésbe erednek. Tőzsdésben akkor kell venni, amikor vételi el van. És általában elő szokott fordulni az a forgatókönyv, hogy 990-et mondjuk elérheti az árfolyam, és utána 993, 995, 7, és 1005-ön fogja megvenni a sorozatos reménykedések szempontjából, mert képtelen volt megnyomni azt a gombot, amikor meg kellett volna nyomni azt a gombot. Erre szokták azt mondani, hogy nem lehet, vagy csak nagyon ritkán, és az inkább szerencse kérdése kifogni beszállásra a mélypontot, kiszállásra a csúcsot, hanem hogy a csúcs felé tartva, vagy onnan éppen lefele jövet kell kiszállni, és a mélypont felé tartva, illetve az onnan fölfele tartó pályán kell vásárolni, mert akkor megközelíthetjük ezt a pontot. Ezeket jelre kell természetesen kötni. Vannak olyan korai jelek, amelyek a völgyek közelében adják a vételi jelet, és a csúcsok közelében az eladási jelzéseket. Ilyenek például az eltéréses jelrendszerek, amelyek nagyon korai jeleket adnak, tehát nagyon szűk stoppal lehet őket bekötni, stop-losszal lehet őket bekötni, nagyon korai jeleket adnak, meghatározott szintekhez közel, például a csúcsokhoz, völgyekhez, viszont ennek a valószínűség, a kedvező végkimenetben, tehát kisebb a kockázat. Milyen jelekről beszélünk most? Ezt akkor konkretizáljuk. Eltéréses divergenciákról, vagy eltéréses jelrendszereket dolgoztunk ki tőzsdeiskolában, amelyek gyakorlatilag 5, illetve 6 jelből álló jeleket kötnek, és a harmadik jelnél kötünk. Tehát ezt lehet az 5. jelnél rákötünk. Természetesen ezek megmérhetők, ezek olyan eszközök, mint a mérnöknek a körzője és a vonalzója. Tőzsdeiskolában ezeket például MACD bullish mozgóátlag kereszteződéseknek, vagy trendvonal MFI mennyiségi forgalmi időbeli szignifikáns áttöréseknek nevezzük. Például a MACD 5-ös megerősítéses jelrendszerben hasonló például ehhez egy egyszerű, még egy csökkenő trendben egy megfelelő trend elgyengülése, többszörös szintű, eladói szintű elbizonytalanodásra már lehet kötni, és a vételi korai erők már megjelennek, akár egy völgy kezelében, erre már nagyon jól lehet kötni. Ez most egy kicsit elkezd menni olyan irányba, hogy valószínűleg mindenkinek most be kellene ülni valami padba, tanulni. Viszont ha már itt az imént megemlítettem a nagy tőzsdegurút, André Kosztolányt, azért ő például folyamatosan azt mondta magáról, még akkor is, amikor tanította az egyetemen, hogy hát ő nem tud semmit. Ő csak gondolkodik, olvas, és ő más jelekről beszélt. Az, aki mondjuk talán nem annyira matematikai gondolkodású, aki nehezen boldogul a különböző grafikonokkal, aki a számok világában, hogy mondjam, ha már itt pszichológiát említettünk, más típusú jelekre vár. Az például tanulható-e például, amit Kosztolányi tudott. Tehát amit egyszerűen csak így olvasott, gondolkodott, álmodozott, aztán vásárolt valamit, amiről senkinek nem volt fogalma, hogy ez létezik egyáltalán a piacon, majd 10 év múlva 20-szoros, 30-szoros, 40-szeres haszonnal túltett rajta. Természetesen, tehát aki úgymond kevesebb időt kíván a tőzsdézéssel tölteni, bármilyen oknál fogva, mentalitás, a kockázatviselő képessége, vagy egyéb oknál fogva, annak azt szoktuk javasolni, az javasolható, hogy hosszabb távon kereskedje, mint hogy rövidebb távon kösse az üzleteket. Hosszabb távon ugye a fundamentális vállalatértékelési mutatók szerepe sokkal magasabb rendű szerepet kap ugye a döntések meghozatalában, mint rövid távon. Tehát ilyenkor az javasolható, hogy ritkábban foglalkozzunk a tőzsdézéssel, tehát akinek nincs
tehát aki nem feltétlenül, aki például humán beállítottságú, annak ellenére, hogy számok világában forogna egész nap, úgy mondván, mint tehát ebből a tekintetben hosszabb távon érdemes például neki kereskedni, és hosszabb távon például a kockázatok sokkal jobban megoszthatók. A kockázat tehát konkrétan is kimondva valamennyivel csökken, ha valaki hosszabb távú trendeket követ egy árfolyam, mint a rövidebb távú trendeket fogja meg ugye a kötések folyamán. Tehát hosszú távú fundamentumokat lehet mérni, itt is megvannak a körzők és a vonalzók tőzsdézésben, tehát meg lehet nézni a különböző árbevételvizsgálatokat, mérleg szerinti eredményt, paper mutatót és egyebeket, osztalékfizetések például nagyon érdekesek, bármelyik tőzsdére vagy részvényre vonatkoztatva. Ezek figyelemmel kísérésével, vagy egyszerűen abból a tényből kiindul, hogy egy vállalat profitorientált, tehát mindig arra törekszik, főleg hosszú távon, hogy fokozatos és nagyobb árbevételeket, illetve nyerességekre törekedjenek a tulajdonosai vállalatok, és úgy irányítják a vállalatot, ha ez megfelelően bebizonyosodik a számok tükrében, és egy egyszerű szám definiálásról van szó. Nagyobb a paper elmutatója, mint például 6. Tehát ez egy egyszerű szám megállapítás, amihez nem kell különösebb bonyolult matematikai művelet. Ha ezt például tudjuk egy részvény, és más hasonló megállapításokat is tehetünk róla, akkor, és technikai elemek is, tehát hosszú távon megvannak, akkor vegyük meg magát a részvényt hosszú távra. És innentől kezdve ugye már csak a hosszú távú trendeket kell követni. Tőzsdeiskolában például a leghosszabb távú üzletkötés hetente egyszer nézzük meg a grafikont, hetente egyszer körülbelül a kamatváltozásokat az adott devizára, illetve a hosszú távú trendfelismerések, egy egyszerű megállapítás, hogy még emelkedik a trend, vagy már nem emelkedik, vagy csökken oldalazgat, egyszerű megállapításokkal hosszú távon is lehet kereskedni. Tehát gyakorlatilag az javasolható, aki kevesebb energiabefektetéssel szeretnének nagyobb nyerességeket elérni, az javasolható, hogy hosszabb távon kereskedjenek, és a kockázatokat ebből a szempontból jobban meg tudják oldani. Egyszerű matematikai szám, vagy összefüggés felismerésekből ez maximálisan kivitelezhető.